Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a jelenlévőket. Az orosz-ukrán háború egyéves évfordulójára ültünk ma itt most össze. Azért döntött úgy a Civil Összefogás Fórum, Civil Összefogás Közhasznú Alapítvány, hogy sajtótájékoztatóval egybekötött megemlékezést tart a mai napon, mert a szervezet is összegezni kívánja az elmúlt egy évben beérkezett itthonról, a határon túlról, a diaszporából érkező üzenetek sokaságát, és ezt úgy lehetne összefoglalni, hogy a magyarok szerte a világban szorítanak, imádkoznak, támogatólag mindent megtesznek azért, egyetértve nemzeti kormány törekvéseivel, hogy béke legyen a világban, béke legyen Ukrajnában, és minél előbb befejeződjön ez a tragikus és mindenki számára szenvedést és szomorúságot hozó háború. Szimbolikus helyszínen vagyunk, hiszen ennek keretében úgy látjuk, hogy az egyik kulcs, és néhány kulcs között, a kulcs hordozó között, akik ebben a törekvésben érdemi lehetőséggel bírnak, szóval az egyik kulcs az az Európai Bizottságban, az Európai Uniónál van. És éppen ezért a CÖVCÖK a bizottsághoz egy petíciót terjesztett elő, amely petícióban annak a sok-sok embernek a kívánságát is összegezve egyetlen egy üzenetben rögzítettük békevágyunkat, illetve azt a szándékunkat, azt a kívánságunkat, hogy mindent tegyen meg az Európai Unió béke érdekében. Ne a háború elhúzódását támogassa a fegyverszállítással, ne dőljön be a nemzetközi baloldal nyomásának, és ne engedjen a nyomásának, és ne engedjen a külföldi lobbyerők nyomásának sem. Ezt a petíciót eljuttattuk az Európai Bizottságnak, és a mai napon, amely petíció egy felhívás keretében kerül, egy hosszabb felhívás keretében előterjesztésre, ez kerül bemutatásra a részünkről. A petíciót Tordai Máté, felhívást pedig Heizler Norbert koordinátorok fogják CÖVCÖK a részéről bemutatni. Én még egyszer nagyon köszönöm, hogy eljöttek, és a sajtótájékoztató végén az itt lévő fiatalok egy performance keretében fogják szemléltetni azt, hogy mit is kellett volna már rég a nagyhatalmaknak tenni. Ezt szimbolizálja az az asztal, ahol szimbolikusan helyet kapnak azok az eszközök, amelyek a béke megkötéséhez lennének szükségesek. Tudjuk, hogy nem ilyen egyszerű, ez egy nagyon nehéz döntés lenne, de ezt a nehéz döntést, ezt minden eszközzel támogatja a magyar nemzeti civil közösség is. Köszönöm szépen! Én is nagy tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent képviselőit. Előjáróban annyit szeretnénk elmondani, hogy jelen felhívásunk célja nem a háború kitöréseinek, az okainak a felkutatása és a felelősök felkutatása, ez nem a mi feladatunk, hanem minden olyan józanul és felelősen gondolkodóhoz kívánunk szólni, akik elsősorban az emberi életek és a civilizációk megmentését tartják a legfontosabb kérdésnek ebben a történelmi tragédiában. A béke a mi fegyverünk, a Civil Összefogás Fórum, Civil Összefogás Közhasznú Alapítvány béke megteremtését célzó felhívása az orosz-ukrán háború egyéves évfordulója kapcsán. Könyvtárakat írtak tele azzal, hogy mik a jogaid ezen a földön. De csupán egyetlen igazi jogod van békében élni. De éppen erről feledkeznek a leggyakrabban. Szólnak Vasalbert szavai. Egy újabb háború árnyéka
mutatja be az öreg kontinens lakosságának állandó békébe vetett hitét és reményét. Már egy éve annak, hogy épp a magát civilizáltnak tartó világ a két világháború meg annyi borzalmával átítatott történelmi leckéből sem tanulván feledkezik meg arról, hogy a világ történelemben már számtalanszor igazolás nyert, hogy minden vérontás értelmetlen, a vitás kérdéseket a tárgyalóasztal mellett kell rendezni. A jelen fegyveres konfliktusának hatásait egész Európa megszenvedi. Annak következményei épp már most felfoghatatlanok. Ennek ellenére egy évvel a háború kitörése után azt látjuk, hogy a béke kilátásai egyre kisebbek, miközben a háború elmérgesedésének és kiszélesedésének beszélni csak nő. És mindez egy olyan háború miatt, aminek sosem kellett volna bekövetkeznie. Amikor szülők siratják gyermekeiket, gyermekek siratják szüleiket, olyankor a politikai érdekeket mielőbb felül kell írnia az azonnali fegyvernyugvás kívánalmának és a békekötés szándékának. A CÖFCÖKA a valódi civil társadalom egyik legnagyobb magyarországi képviselőjeként elvárja a nemzetközi közösség minden felelősen gondolkodó politikusától, hogy haladéktalanul és tevőlegesen lépjenek fel a béke megteremtése érdekében, és tartózkodjanak minden olyan döntéstől és megnyilatkozástól, ami a háború kiszélesedéséhez és eszkalációjához vezethet. Egyúttal békére hívunk minden olyan hazai és nemzetközi civil szervezetet, közösséget, szemét, aki szintén fontosnak tartja célkitűzésünket, hogy ezáltal erőinket egyesítve tudjuk szolgálni a nemzetközi békét és biztonságot. A civil társadalom tagjainak ugyanis az együttérzésen és a szolidaritáson túl, ideológiáktól mentesen, közösen fellépve olyan hangosan kell hallatniuk a hangjukat, hogy ez ne csupán a háború zaját, hanem a békekötéssel ellentétes döntések, megnyilatkozásokat is képes legyen maga alá gyűrni. Hozzájárulva ezáltal a legfontosabb erkölcsi kötelességünkhöz és küldetésünkhöz, az ember életek és a civilizációk megmentéséhez. Ennek szellemébe tűzzük most zászlónkra a civilek igazi elmondatát, a béke a mi fegyverünk. Köszönöm a figyelmüket! Köszöntöm azokat a civil társakat, érdeklődőket, bajtársakat, akik szintén itt vannak ezen a sajtótájékoztatón és megemlékezésen. Nagyon fontos az, hogy ők is itt vannak, hiszen nem csak a CÖFCÖKÁ-nak a hangja, hanem az egész magyar társadalomnak és talán az egész világ civilségének az igénye az, hogy itt minél előbb béke legyen. A petíciót már hallhatták, és néhány szóban pedig ismertetném a felhívásnak a további részét is. Két világégéssel a hátunk mögött ne csupán lábjegyzetként tekintsenek a vezető politikusok az ENSZ alapokmányában foglaltakra, amely a nemzetközi béke és biztonság fenntartására irányuló együttműködést az általános elvévé tette. És itt most idézném ezt. Elhatározván azt, hogy megmentjük a jövő nemzedékét a háború borzalmaitól, amelyek életünk folyamán kétszer zúdítottak kimondhatatlan szenvedést az emberiségre. Legyen meg a kellő bátorságunk ahhoz, hogy a jelenlegi háborús kommunikáció szegényes szókincsében helyet kapjon végre a békére való törekvés kihangsúlyozása is, háttérbe szorítva a háborús retorika elemeit, amely a békés megoldás helyett a konfliktus elmélyülésének irányába taszít minden érintettet, figyelmen kívül hagyva az uniós polgárok érdekeit. Ukrajna a béke kapcsán legyen a világ közepe, ne pedig egy nukleáris háború következményeként a föld közepe. Egyúttal békére hívunk minden olyan hazai és nemzetközi civil szervezetet, közösséget és személyt, amely ugyancsak fontosnak tartja célkitűzésünket, hogy ezáltal erőinket egyesítve tudjuk tevőlegesen szolgálni a nemzetközi békét és biztonságot. Elérkeztünk ugyanis egy ponthoz, amikor is a civil társadalom tagjainak az együttérzésen és a szolidaritáson túl
ideológiáktól mentesen, egységesen fellépve, és olyan erőteljesen kell hallatniuk a hangjukat, amely nem csupán a háború zaját, hanem a békekötéssel ellentétes érdekek felszínre jutását is képes maga alá gyűrni. Hozzájárulva a legfontosabb erkölcsi kötelességünkhöz és küldetésünkhöz, az emberéletek, valamint a civilizációnk megmentéséhez.